Szervusztok, pajtik! Sziasztok, gazdik! Végre! Megint hullott a hó. Reggel kinézünk, és mit lát a kutya szeme? Minden hófehér, és puha, és kellemesen hideg. Ez kell a Berninek, ez való neki, ebbe él csak igazán. Kinn a téren már vártak a barátok. Mehetett a játék, mehetett a futkározás és a kergetőzés ebbe a finom, friss, fehér hóban. Sajnálhatta, aki nem jött ki. Azért a krémje az kint volt. Akivel lehet játszani és ugrándozni, azok szinte mind kin voltak. Pasát és Hubát ugyan a gazdái nem hozták ki, de hát ez minket egyáltalán nem érdekelt. Voltak kicsik és nagyok, és még nagyobbak, meg egészen aprók is. És hullott az a fehér, az a jó hó, Bencét szinte behavaszta. Figyeljétek csak a topsi pofáját, mi lóg belőle? Hát egy kis Bence szőr! Kérem, a topsi pofájából lóg a Bencének a szőre. Nem baj, ezt Bence egyáltalán nem veszi rossz néven, sőt Artur se, és a többiek se. Remek játék volt, kergetőzés, futkározás és ugrálás. Jó nagyokat csúsztunk, jó nagyokat ugattunk. Ma a vizet hóval kellett pótolni. De szerencsére, ha víz nem is, de hó az volt elég. Lehetett nyalni annyit belőle, amennyi kellett.
A játékunk alatt végig-végig hullott a hó. Hatalmas pelyhek is hullottak néha, de a játéknak is vége szakadt egyszer. Aztán lassan irány haza, mert otthon is van élet, otthon is kell néha lenni a kutyának. Addig a téren kiszimatoltuk magunkat, és vonultunk lassan hazafele. Idehaza pedig mi várt minket? Hát a hó! Itthon is van hó, itthon is lehet játszani. Szerbusztok, Pajti! Mindenkinek szép napot, sok havat kívánunk!